Köszöntöm a nézőket Szűcs Róbert nevében is, üdvözlöm Önöket. Szép estét kívánok! Dombóvári Gábor vagyok. Talán emlékeznek még arra, hogy az elmúlt adásban azt ígértük, hogy a Vénusz projekttel fogunk foglalkozni. Ez egyelőre meglehetősen talányos dolog, de egy picit igyekszünk majd megvilágítani a dolgok hátterét, és természetesen, ahogy ezt szoktuk, képileg is illusztrálni. Mindenek előtt azonban felhívom figyelmüket arra, hogy legutóbbi adásunkban, illetőleg adásainkban azt ígértük, hogy a nyerteseket meg fogjuk mondani, ki fogjuk sorsolni a mai adásban. Hát akkor én azt hiszem, mondjuk el, ne várjanak tovább, és a végéig, mert úgy lesz majd a végén kérdés. Tehát a február 7-i adásunk kérdése az volt, hogy mikor jelent meg Wells, H.G. Wellsről van szó, Világok háborúja című könyve, a megfejtés 1898. 1898-ban, a nyertes pedig Bakuc János, békés települési kedves nézőnk. Természetesen küldjük a nyereményt. Február 14-i adásunkban az volt a kérdés, hogy Jókai könyvében, a Jövő század regényében, hogy hívják az elektromos repülőt? Hogy hívják? Aerodromon. Aerodromon. És itt pedig a helyes megfejtést küldték többen, de a sorsolás azt hozta, hogy Bernát Péterné szalántai lakos. Hát nagyon szépen köszönjük, várom és várjuk továbbra is a jelentkezéseket, és akkor a műsor a vége felé mondjuk majd a mai rejtvényt, de azért megmutatom a rendkedvéért, hogy a Hihetetlen magazin féléves előfizetést nyerték, és fogják majd nyerni mindazok, akik továbbra is velünk tartanak, aminek nagyon örülünk. Tehát a Vénusz projekt, én ehhez csak egyetlen egy mondatot mondok, azt mondja, hogy erőforrás nem. A szervezet a floridai Vénusz kommunától kölcsönözte a nevét. Na most, hogy ebből hogy lesz jövő, az itt ki fog derülni. De azért egy picit még tegyél hozzá. Hogy... Hát a kommuna az gyakorlatilag a kommunizmus, tehát ez a kommuna, tehát ez a közösségi... Nekem a hippik jutottak eszembe speciál. Hát a kommuna az egy olyan közösséget jelentett abban az időben, amelyben ilyen kommunisztikus elveket vallottak, tehát hogy nem létezett semmi, mindent közösen termeltek el, közösen osztottak meg. Ez egy kicsit szabatosan ez vonatkozott mondjuk a hölgyekre is, tehát mondjuk ez egy kicsit lazán kezelték ezt a dolgot, igen. De ezt mindenki nagyon élvezte, és nagyon jól megvoltak ezzel. Ellentétben azzal, amikor annak idején Magyarországon, ha visszagondolunk azokra az időkre, amikor ilyen nagy közösségi szellem volt, akkor volt az a szállóége, hogy ami a tiéd, az az enyém, és ami az enyém, ahhoz semmi között. Na jó, tehát... Nyugaton ez abban az időszakban nem így álltak hozzá, de mindegy. 1975-ben ebből a bizonyos kis kommunában azon a helyen, ez az Egyesült Államok középső részén található, ott ez a bizonyos Jacques Fresco nevű úr és egy Roxanne Meadow nevű, vagy Midó nevű hölgyel karöltve megálmodta a Vénusz projektet. Ez az úr jelen pillanatban egyébként 98 éves, és még mindig aktív, ez azért félelmetes, és még mindig ontja a jobbnál jobb ötleteket. Ő egyébként egy mérnökember, feltaláló, környezetkutatással, környezetszennyezéssel, minden létező, egy polihisztor, mindenfajta témával foglalkozott, és ő úgy gondolta, és ezt egyébként majd a bejátszások egyikében majd úgy el is mondja, hogy én nem tudom megmondani önöknek, hogy milyen az ideális világ, mert ezt senki nem tudja megmondani, igen. De azt nyugodt szívek jelentettem önöknek, hogy a mostani az pocsék, az rossz, tehát a mostani világot mindenképpen meg kell változtatni. Igen. És ami egyébként fantasztikus ebben az egészben, hogyha jobban belegondolsz, és ezt az előző adásban is már megemlítettük, hogy nincs meg igazából most az a futurológiai irányzat, amely valami igazán pozitív jövőképet próbálna felrajzolni. Igen, mert azt se tudjuk kitalálni, hogy mi lesz 5 év múlva, igen, nem mi lesz 50 év múlva, igen, vagy 100 év múlva. Igazából, ha most belegondolsz, és ha valaki veszi a fáradtságot és utána olvas, most csak és kizárólag olyan híreket olvashat, hogy olajkorszak vége, igen. Visszamegyünk a középkorba, a környezetszennyezés, a bolygómérséklet ennyire emelkedik, az erőforrások kihasználása, a népesség ilyen radikális módon növekszik, ilyen is ilyen betegségek fognak elterjedni. Most már a globális felmelegedésről nem is beszélünk. Igen, de mert ez nem is igaz egyébként. Persze, ezért tudtam, hogy ezt mondod, itt volt mögöttem. Igen, ugye. Na, tehát magyarán csak
bajós, szörnyű, borzasztó jövőképekkel riogatnak bennünket. És azért hihetetlen szimpatikus ez a bizonyos Jacques Fresco és ez a Roxane Meadows nevű hölgy, mert ők viszont egy komplex alternatívát ajánlanak. Tehát ami a lényeges, hogy ők nem csak azt mondják, hogy most a jelenlegi pénzügyi helyzetből ez és ez a kiút, vagy a környezetszennyezésből, vagy bármifajta problémából, hanem ők globálisan nézik az egészet, és akkor onnantól kezdve egy globális megoldást is fogalmaznak meg. Igen, de az a globális megoldás és annak a megfogalmazása, ez gyönyörű. Én nem akarom megelőzni itt a különféle összeállításokat, de én lehet, hogy ez neked nem tetszik, meg nyugodtan, de én már most fölhívom a nézők figyelmét. Hogy nem tetszik, tehát. Jó, szóval én már most fölhívom a nézők figyelmét arra, hogy amit elmondtál, ez 100%-osan igaz, és amit ez az úr kitalál, és éljen még 100 évig, az is nagyszerűen globális méretekben is igaz, de a megvalósítás az nekem az összesből hiányzik. Szóval ki fogja vezényelni, mikor és miből? Na, ilyen szemszöggel néztem én ezeket az összeállításokat. Egy ember, illetve ez a pár, illetve a hozzájuk kapcsolódó néhány... Nem az ő dolguk, nem az ő dolguk. Ezt ilyen gyakorlati szintű megvalósítás, ez egyszerűen elképzelhetetlen, úgyhogy 7 milliárdra, vagy hogy növekszik az emberiség, ezt kivetíteni. Ez gyakorlatilag elképzelhetetlen. Igazából a probléma ott kezdődne, hogy ő azt mondta, hogy te elkezdted mondani egyébként, hogy egy erőforrás alapú világot akar, amire be fogjuk majd bizonyítani a következő 2 adásban, mert elmondhatom, hogy mind a 2 adás erről fog szólni, hogy ő egy olyan világot képzelt el, amelyben minden bőségesen rendelkezésünkre áll, és éppen ezért ez gyökeresen átformálja a világnak az arcát. A legfontosabb, várjál, a legfontosabb, amit meg kéne csinálni, az a tudatoknak az átformálása. És ebben az a borzasztó, hogy ez mindig csak olyan, hogy egy úgynevezett zárt rendszerekben lehet megcsinálni. Addig, amíg egy rendszer nyitott, és az embereket ezek a külső hatások érik, addig ezt nem lehet megcsinálni. Magyarországon várjál az 50-es években, 60-as években, Rákosi korszak után a Kádár korszakban, addig működött ez a bizonyos fajta modell, amit ugyanúgy kitaláltak a tömegeknek a megregulázására, de működött, de amikor Magyarországon jött, és ezt a fiatal nézők közül már nagyon-nagyon, sőt nem is tudnak róla, ez is egyébként egy agymosás, jött az úgynevezett új gazdasági mechanizmus, 1969, vagy 68-ban, bocsánat, 68-ban, de onnantól kezdve úgymond felpult a rendszer. Tehát onnantól kezdve már lehetőséget ad arra, hogy az addig egy munkás keresett 800 forintot, az igazgató meg 1002-t. Ez volt. De onnantól kezdve ez a bizonyos óró elkezdett kinyílni, lehetőségek adtak, behozták a GMK-kat, és innentől kezdve ez a rendszer kódolva gazdasági munkaközösségek kódolva volt a rendszerben, hogy ez egy idővel meg fog szűnni. Gabi, de várjál, tehát nem volt meg a lehetőség arra, hogy ez az egész kiforja magát, és az emberekben én most pontosan látom. Én beszéltem egy baráti körben, nem barát, csak egy ismerősen valakivel, és akkor mondtam neki, hogy a jövőbeli társadalomban most miért kell, neki van egy egy Bajor márkájú kocsia, egy éltesebb korú, de mindegy, és mondtam, hogy hát most ez teljesen fölösleges, hogy ilyen kocsit legyen, mert mindenkinek lesz valami egyforma kocsi, lehet, hogy a színe más lesz, annak a kocsinak az lenne a lényege, hogy soha nem kéne szervizelni, megbízható lenne, környezetbarát lenni, és elvinne A pontból B pontba. Igen. Totálisan ki volt akadva, hogy mi az, hogy neki ne legyen ez a márkái kocsija, a másiknak pedig ez legyen, hát hogy nem vagyunk egyenlőek. Tudatformálás. Na de tudatot kéne először, Gabi, az Istenért, hát ha valaki megértő, hogy van egy atom, amit nem úgy, mint amit a tervezett elavulás című műsorunkban bemutatunk, hogy direkt úgy készítik a termékeket, hogy x időn belül tönkre menjenek, hanem tényleg a 24. század technológiával, amikor nincs ez a versenyhelyzet, nem kell megint termelni, és csinálnak egy autót neked, ami csendes, halk, biztonságos, és 10 000 kilométer is el tudsz szállítani, mert nem tudom, gravitációs energiával működik. Mi a túrónak akarnál te akkor egy nem tudom milyen? Én megmondom őszintén, hogy én nem akarnék ne csúszunk ki az időből, tökéletesen igazad van, egy példamondat, volt szerencsém egyszer Floridában, mert ugye az ember elcsodálkozik egy ottani autószalonon, hogy ott mi mindent látni, világcsodákat, és egyszer csak bejött egy pasi, ilyen Bermudában, és mondta, hogy kinézett egy olyan itthoni európai szemmel nézve egy középkategóriás autót, szóval semmi, mit tudom, 1500 köbcentista, vagy ilyesmit, ami volt, ami Amerikában elég ritka. Igen.
És azt mondta, hogy itt van, odaadta a hitelkártyáját, beült és elment, mert hát ott ugye ez így megy. És dolgozott ott egy ismerős, egy régen Magyarországról oda ment úr, és mondom, ki ez? Azt mondja, az egyik leggazdagabb ember Floridában, nem millió, most milliárdos, és mondom, ilyen autót kinek vette? Szóval saját magának, mert azt szoktam mondani, hogy ezzel is el tudok menni Orlandóba. Na jó, hát ez a fehér holló. De az embereknek az kellene, és mondom, ebből a két adásból ki fog derülni, hogy ha tényleg össze lehet hozni egy olyan társadalmat, amelyben ezekre nincs igény, tehát nem kell neked mindent megszerezni, nem kell tartalékolnod, nem kell összegyűjteni dolgokat, mert minden a rendelkezésre áll, mindent megkapsz. Egyébként csak egy utolsó gondolat, a 60-as években, amikor a Szovjetunió, akkor még a kommunizmus kezdte úgymond építeni, igen, akkor azt mondták, hogy 2000-re, hát ezt már egy kicsit túlhaladtuk, 2000-re el kellett volna érni a kommunizmust, és a kommunizmus egyébként alapjaiban egy ugyanilyen valami lett volna, hogy az emberek a szükségleteik szerint részesednek a megtermelt javakból. Tehát nem az, hogy hova született, milyenek a képességei, hanem mindenkinek járjon kaja, orvosi ellátástól, közlekedés, oktatás, minden ingyenes legyen, és ezt nagyon szépen elképzelték. Ezt egy országgal arrébb hozzá, készve Svédországban megcsinálták egy időben, ahol mindez dekapitalista körülmények között, bele is rokkant az egész ország, egyébként ez egy másik történet. Ez egy másik dolog, mert amikor azt mondták a Szovjetunióban, hogy 2000-re mindenkinek lesz egy saját repülőgépe, egy kicsi, és hogy ez fantasztikus, és akkor Iván Ivanovics azt mondta, hogy de minek nekem saját repülőgép itt Moszkvából? Azt mondták azért, mert hogyha Kazányban cipőt osztanak, akkor csak felül a repülőjére, és lehet beállni a sorba. Jó. Na jó. Ezt reméljük, hogy értették, hogy ez vicc volt, és szóval csak azért nem akarom elviccelni a dolgot, de szóval azzal kezdtük, hogy ez a rendszer, mondta ez a drága jó ember, aki 98 éves, mindenféleképpen változtatásra szorul, és hibák vannak. Na nézzük. A fejlődés útja világos, de a pénzügyi rendszer, mely a munkájából élő társadalmat követeli meg, blokkolja ezt a fejlődést. Az emberek továbbra is csak dolgozva tudnak megélni. Ha ez a fejlődés nem indul el, soha nem leszünk szabadok, és a technológiát mindig vissza fogják tartani. Ha vannak gépeink, melyek a csatornát tisztítják, akkor azt nem az embereknek kell elvégeznie. A gépekre tehát úgy kell tekinteni, mint amik kibővítik az ember teljesítményét. Egy erőforrás alapú társadalomban sok mai állásnak egyszerűen nem is lesz értelme. Például a pénzkezeléshez, reklámiparhoz vagy jogi rendszerhez kapcsolódó munkaköröknek. Pénz nélkül a legtöbb mai bűntény értelmét veszti. Majdnem minden mai bűntény a pénzügyi rendszer következménye, akár közvetlenül, akár közvetve a pénztelenség és a reménytelenség okozójaként. Végül a törvények is eltűnhetnek. Ahelyett, hogy a vigyázat csúszós úttáblát kitesszük, biztosítsuk az utak csúszásmentesítését. Amikor egy részeg ember autót vezet, és az autó össze-vissza megy, lehetne egy rendszer, ami alapján az autót vissza lehet kormányozni. Törvény helyett megoldás. Szereljünk radart az autókra, így nem fognak összeütközni. Az emberi törvények a felmerülő problémák kezelésére tett kísérletek. Valódi megoldások helyett inkább törvényt hoznak. A gyerekek meg fogják kérdezni szüleiket. Nem láttátok, mennyire nagy szükség van a gépekre? Apa, nem láttátok, hogy elkerülhetetlen a háború, ha hiányt teremtetek? Hát nem nyilvánvaló? Persze, a gyerekek érteni fogják, hogy tökfejek voltunk mi, akiket arra neveltek, hogy a meglévő intézményeket szolgáljuk. Annyira visszataszító, beteg társadalom vagyunk, hogy nem fogunk történelmet írni. Csak annyi marad belőlünk, hogy nagy nemzetek elfoglalták a kisebbeket. A történelem arról fog beszélni, hogy a korrupt viselkedés vezetett a civilizált világ felé, ami akkor valósul meg, ha a nemzetek összefognak. Világméretű összefogás, a közös jólétért való munka, ahol senki sem szolgálja a másiknak. Társadalmi rétegződés nélkül, legyen akár technikai elit, vagy bármilyen más elit, eltűnik a föld színéről. Az állam nem csinál semmit, mert nincs olyan, hogy állam.
A rendszer, amit támogatok, az erőforrás alapú globális gazdaság nem tökéletes, de sokkal jobb, mint ami most van. Soha nem érhetjük el a tökéletest. Akit most láttak, arról beszéltünk, igaz? Igen, ez Jacques Fresco volt. A filmben különböző korszakokból vannak a bejátszások, van egy róla szóló film, és ebben lehetséges, hogy ez még egy régebbi, mert most már, mint említettem, 98, ez lehet, hogy egy 2004-es dolog volt, de ők végigkövették az élet útját, egyébként egy hihetetlen népszerű ember volt, Egyesült Államokban is mindenhol meghívták mindenfajta ilyen showműsorban, Larry King műsorában szerepelt, és mindenhol lehetőséget adtak neki arra, hogy elmondja ezeket a fantasztikus ötleteit. Valaki nézte annak idején ezeket a csatornákat, a Larry King, aki mindig nadrágtartóban ültött, meg ingben. Igen, pont most hagyta azt hiszem abban. Igen, ő is, meg a Jay Leno is. Igen. Na, ez egy másik műsor témája, de itt az elején említettél egy hölgyet is, aki együtt dolgozik ezzel. Ez a Roxanne Meadow nevezetű hölgy. Roxanne Meadow és ez a Jacques Fresco, tehát ők ez a hölgy egy kicsikét fiatalabb, ők azok hihetetlen módon. Nekem borzasztóan szimpatikus, hogy vannak ilyen elkötelezett emberek. Igen. És Gabi, nagyon jól mondtad egyébként, amikor azt mondod, hogy valóban hihetetlen naív. Teljes mértékben egyetértünk, várjál, de most csak azt képzeld el, hogy ha most összehasonlítjuk, hogy mi kellett ahhoz, hogy a kapitalizmusból az 1642-től, most a régi terminológia szerint mondom, hogy az angol-polgári forradalomtól, igen, idáig, hogy mennyi időnek kellett eltennie, milyen szörnyű otromba körülmények uralkodtak, amíg eljutottunk idáig. Sőt, most már megfordult a helyzet, mert most már pont azt a jóléti államot éppen mindenhol építgetik lefelé építgetik az egészet. De mennyi időt kellett nekik arra, hogy a tudatokba beépüljön, volt 400 évük. Arra, hogy létrehozzanak, semmilyen, ők csak egyelőre csak a modell dolgozgatják, és csak az elmélete megvan. Ha meg lehetne ezt csinálni, akkor erre megint kellene az emberek agyának átprogramozása miatt 200-300 év, hogy arra, hogy ne így gondolkozzanak, ne akarjak harácsolni, ne akarjon begyűjteni, és ne legyen, hogy van egy bolygó, Gabi, egy pillanat, igen. Van egy bolygó, ahol van egy ember Indiában, aki napi $1 él meg, és van egy másik, mondjuk az Egyesült Államokban, aki másodpercenként $126,000 keres. Ez egy idióta, ostoba, elmebeteg rendszer. Ez biztos, hogy meg kell változtatni. Ő azt mondja, hogy én adok nektek egy komplett valamit. Sőt, mint a legelején mondtam, azt mondja, hogy én nem tudom, hogy milyen az ideális társadalom, de azt tudom, hogy amit én kitaláltam, az 1000-szer jobb ennél. Igen, és te nagyon mélyek a gondolatok, de most mondtad India, hogy megél napi $1, eszembe jutott, mert tulajdonképpen a tudatformálás, és ezt most szó szerint mondom, Gandhi mondta azt, hogy te magad légy a változás, amit látni szeretnél a világban. Hát ezt ő már nagyon régen, ezt ilyen prímán megfogalmazta, de a másik, amit de ő meg is tette ezt. Ő meg is tette, igen. De a másik, szóval azért mondom, hogy ezek nagyon mély dolgok, és mindjárt jön a következő összeállítás is, hiszen, ahogy elhangzott, itt tulajdonképpen állások megszűnnek, eltűnnek a törvények, eltűnik a bűnözés, mert hogyha, mondta ez a drága jó ember, a Fresco, hogyha a pénzt, tehát a pénzre épülő társadalmat felváltja az erőforrásokra épülő társadalom, akkor már nincs az a harácsolás, meg minden, amit te mondtál. Hát jó, lehet, hogy kell hozzá 200 év. Igen, csak hát az a baj, hogy most jelen pillanatban ő megnézte azt, hogy mik a neurologikus pontjai ennek a földnevű bolygónak, hol van végtelen a nyomor, hol milyen a bűnözés, milyen a környezetszennyezés, az összes dolgot összegyűjtött, és azt mondta, hogy amit ő ad lehetőséget erre, ő ad egy választ erre, arra ez megszűnik, értelmét veszi, nincs semmi. Nem kell, nincs, de ez abszurd dolog. Nem lehetne bűnözés, mert mindenkinek megvan mindene, tehát nem érdemes elvenned, mert neked is megvan, és nem tudod eladni, mert másnak is megvan. Jó, szóval ezt mindig elmondtuk, ez rendben van, igazad van, de azért itt is ott vagyunk egy kicsit, hogy nincsen pénz, mindenki a szükségletei szerint egyformán, szóval ezek a nagy kommunisztikus de várjál, de ő azt mondja,
arra, ezt a későbbiekben majd ebben a 2 adásban majd részletesen kifejtjük, hogy minden lehetőségünk megvan arra, hogy fölépítsünk egy olyan világot, amiben ez valóságá válhat. Nem egy ő nem egy utopisztikus történetet, ő nem egy mese, egy szifit akar mondani, hanem azt mondja, hogy amennyiben megépítünk ilyen és ilyen berendezéseket, amivel ennyi és ennyi energiát nyerünk ki, akkor onnantól kezdve az energiának nincsen semmi ára, nincsen semmi értéke, mert korlátlanul áll rendelkezésre. Valaki fölnéz az égre, és megnézi azt a bizonyos napnevű bolygót, a napnevű csillagot, amelynek az 1 órányi energiája elég lenne arra, hogy az egész Földet ellássa energiával. Akkor miről beszélünk? Hát ezt csak ki kéne használni. De az összes mostani a hatalmi elitnek a különböző ágazatai, elsősorban a kőolajlobbi, maximális mértékben, ezt már más műsorokban elmondtuk, megakadályozza azoknak az új energiáknak az alkalmazását addig, amíg a kőolajból még 20 billió dollárt be lehet szedni az eladásába, föl lehet az egekig tornált az árat, eszük ágában sincs, hogy bármifajta tiszta, gazdaságos energiát felhasználják. Na, haladjunk akkor, már csak azért is, mert itt ebben nincs benne ugyan, hogy egyáltalán kinek kell elmesélni azt, hogy milyen lehet ez az egyelőre elképzelt jövő, de mindjárt felteszi itt az összeállításban szereplő fiatalember a kérdést, hogy ha a Föld nevű bolygóra valahonnan nálunk fejlettebb idegenek érkeznének, akkor vajon hogy tudnánk mi elszámolni azzal, hogy hogyan és miért tesszük tönkre a bolygót? Nem hiszem, hogy értelmesenyeknek tartanának bennünket, de ez egy másik történet. Tessék! Üdv a hanyatló társadalomban! A nevem Péter József. Ez a műsor azoknak szól, akik szeretnének kissé szkeptikusabbak lenni a társadalommal kapcsolatban, mert olyanok, mint például én. Ahogy ebben a kísérletben botorkálsz, amit globális társadalomnak nevezünk, egyre inkább kényelmetlenebbül érzed magad benne. Esetleg még az is frusztrál, ahogyan mi, az emberi család megválasztottuk, hogyan szervezzük meg társadalmunkat ezen a kis bolygón. A néhai csillagász és tudományos gondolkodásmód közismert szószólója, Carl Sagan, a Kozmosz című nevezetes PBS sorozatában egyszer felvetette a kérdést. Ha meglátogatna minket egy felsőbbrendű faj a galaxis egy másik részéből, és meg kellene magyaráznunk a bolygónk helyzetét, valamint az emberi ügyek állapotát, büszkék lennénk arra, amit leírnánk? Hogyan próbálnánk elmagyarázni, hogy a világ népességének majdnem fele, több mint 3 milliárd ember csak hogy életben tud maradni nagy nyomorúság közepette, vagy egyszerűen meghalnak? Olyan gyakran, hogy minden néhány másodpercre jut egy személy. Mindez az előre haladott technológia hajnalán, amely által könnyedén táplálható, ruházható és elszállásolható lenne minden család a Földön tiszteletre méltó életszínvonalon. Hogyan magyaráznánk a globális háborúzást? 230 millió áldozat az embertársai által megölve csak az utóbbi 100 évben. Miért is? Értelmetlen territorializmus? Erőforrások dogmatikus elavult ideológiák miatt? Mindez amellett, hogy egyre erősebb a tudományos felismerés, hogy mi valójában egyszerűen egy család vagyunk. Egy háztartáson osztozunk, pontosan ugyanazok a természeti törvények hatnak mindannyiunkra. Ebből kifolyólag ugyanaz az egységesítő működési ideológia is. És mit mondanánk a gazdasági rendszerről, a társadalmunk alapjáról, nem beszélve a domináns motivációnkról? Hogyan magyaráznánk azt, hogy ahelyett, hogy hatékonyan megszerveznénk a társadalmunkat, hogy egyetlen rendszerként kezeljük ezt a közös háztartást, mi gyerekesen elosztunk mindent, és versengünk és kihasználjuk egymást egy elavult, a környezetet teljesen figyelmen kívül hagyó játékon keresztül. Egy játék, amely egyébként amellett, hogy látszólag rengetegféle emberi atrocitást fenntart, most úgy tűnik még inkább megingatja a társadalmat. Hát, hogyha akarom, akkor ez egy, hogy is mondjam, csak nagyon kellemes magyarázatnak tűnt, de ahogy mondtad, nem valószínű, hogy az ide látogató nálunk fejlettebb lények, tök mindegy, hogy milyen létezési formában normálisnak tartanának minket itt a Földön. Hát igazából nem. Ahogy felhasználjuk, amit csinálunk, tehát hogy olyan szempontoknak rendeljük alá az egész emberiségnek az életét, amely szerintem, hát finoman szólva és arcpirító. Hát, tényleg nagyon őszintén úgy gondolom. Tehát, hogy meg lehetne, vagy létre lehetne hozni egy valóban élhető erőforrás alapú világot,
ebből a Föld nevű bolygóból. És akkor nem kellene messziről menni, tehát nem kellene olyan dolgokat feltételezni, hogy most nem tudom, miket kéne költeni, hanem a jelenlegi a költségvetéseknek az átcsoportosításával, az új energiafelhasználásra helyezésével meg lehetne csinálni. Ha sokkal jobban dolgoznának a magfúziós reaktoron, ami az atomreaktort fölválthatná, ugyanaz a folyamat játszódik le benne, mint a napba. Az óriási mennyiségű, 1000-szer ennyi energiát ad, mint egy atomreaktor, és ráadásul tiszta, nincsen sugárzásveszély, nincsen semmilyen probléma. De amíg ilyen lobby van, addig nem tudsz mit csinálni. De addig tényleg nem tudunk mit csinálni. Most egyébként valahol az Egyesült Államokban megnyílt egy hatalmas, úgy mondom neked, hogy napelem farm, már több négyzetkilométer kiterjedésű, 144 000 vagy 150 000 embert lát el energiával, full energiával az ottani körülmények között, tehát többször volt Amerikában, tehát ott orbaszájba megy a légkonditól elkezdve, tehát elég tetemes a fogyasztás egy amerikai háztartásnak, lényegesen több mondjuk, mint egy európai, tökéletesen el tudja látni. Ilyeneket kéne. Nem azokat, amiket itt mondanak egyébként a zöldek, a szélerőművek, meg ilyesmi, mert azoknak tényleg kicsi a hatékonysága, de ha olyan helyre, olyan számba építenének. Én Dél-Amerikában, amikor voltunk egy külutazáson, ott láttam egy olyan települést, ami teljes egészében szélenergiában, azon az elmaradott régióban, vagy bocsánat, Mexikóban volt. Az egész települést, ez nem volt ilyen település, de valami 15 vagy 18 000 embernek teljes energiaellátását biztosították ezekkel a szélkerekekkel. Tudom, hogy ez fölépít, most még, de igen, de ez a világ minden olyan dolgára vonatkozik, hogy ha keveset építünk belőle, akkor valóban drága lesz. Azért van most ilyen, hogy egy egyszerű kocsi, amivel csinálunk 5 milliót, az csak egy egységbe kerül, amivel csinálunk 300-at, az meg 10 000 egységbe kerül. Mindig az jut eszébe, hogyha valaki elmegy arra a nyugati határszél felé, és most már Magyarországon is van jó néhány szélkerék, szélerőmű, de átmész a határon, akkor 10 évvel ezelőtt is 10-szer annyi volt az osztrákoknál. Én nem hiszem, hogy 20 kilométeres távon belül a határtól ide-oda, ott jobban fúj a szél, mint itt. Nem, ez abszurd, és azon kívül megvannak azok a helyek, amiket pontosan fel lehet mérni, most már megvannak a meteorológiai módszerek, hogy hol állandó szinte, mit tudom én, szinte minden alkalommal ilyen szélfolyosók vannak, ahol szinte állandóan folyamatosan. Hát de ez csak egy apró valami, de utána majd elhangzik majd ebben a műsorban, hogy mennyi lehetőség kínálkozik, de én igazából, Gabi, én azt érezném most fontosnak, hogy arról kéne meggyőzni az embereket, hogy van alternatíva. Tehát az emberek belemenekülnek ebbe a világba, és hagyj mondjak csak megint csak egy ilyen kis szubjektív, az interneten láttam egy képet, a 2 darab képből állt, az egyiken látszott 2 hazai celeb már, bocsánat, tehát 2 nagyon ismert illető, máskor ott volt egy hajléktalan a kutyájával, ahol így összebújva és próbált bújni, és akkor azt mondta, a szöveg azt mondta, hogy te ezeket a baloldalon levő embereket támogatod azzal, hogy mit tudom, SMS-eket küldesz, hogy kimaradjon a VV, akármicsoda, nem tudom milyen, akármilyen programban, teljesen, igen, bármiben. Ezek pedig ott éheznek, és ott van is az ember, és a kutya, és az éhhalál, és lefogy, és nem tudom micsoda. Tehát, hogy nincsenek meg bennünk ezek az egészséges valami az értékrend. Tehát eltorzították az értékrendünket, és mindenki arra megy, hogy bekarmolva mindent begyűjteni, összehalmozni, vagy valami, és most erre elértük azt a helyzetet, amit a Jacques Fresco és a Roxane Mendon nagyon-nagyon szeretem megszüntetni, hogy olyan annyira döbbenetes módon összehalmozódott, amit említettem neked, hogy olyan írtózatos vagyonok keletkeztek, amit már ők is érzik, hogy ez már szörnyen sok, miközben, tehát miért lenne természetes, van egy föld, ezen a földön kialakult az emberiség. 4,5 milliárd év kellett, hogy itt legyünk. És akkor miért van az, hogy az erőforrásokat ilyen szélsőségesen, betegesen, otromba módon kell elosztani? Nem így kéne csinálni. Simán meg lehetne csinálni, hogy ennyi ember boldogan, kiegyensúlyozottan is jól éljen, és várjál, és azokat a kifogásokat, amiket mondják, hogy igen, ha most automatizálunk, akkor az munkanélküliség. Igen, de ez nem lenne érdekes, hiszen ez természetes. Hát ha mindent automatizálunk, akkor csak néhány embernek kéne dolgozni, karbantartók, akik ellenőriznék a rendszereket, és az emberek a természetből létrehozott műszaki eszközök csak az ember szolgálnak, és akkor nem lenne ilyen problémát. Mindenki jól élhetne abból, hogy amit mi és elődeink, mármint a jövőbeli civilek beszélek, azt létrehoztak, megvalósítottak egy olyan gépésztett társadalmat, amelyben az energiától elkezd az elosztás, a gyártás, minden meg van oldva, és nekünk az a lényege, hogy önmagunkat végre megvalósítsuk, hogy kreatívak legyünk, hogy alkossunk, hogy
Az előbb említetted ezt a két képből álló egy képet, eszembe jut, és mondtad, hogy láttad az interneten, hát hogyha valaki figyeli, akkor most azzal van tele az internet a szó legjobb értelmében, hogy egy 18 éves lány Budapesten egyedül lakik, iskolába jár, éppen végez, de dolgozik, önmagát tartja el, és befogadott maga mellé egy 81 éves hajléktalan nénit, és elmondta, hogy igenis, látta, segít neki is nyilván a néni valamit otthon, de hát erre mondtam az előbb, hogy fehér holló, de valami, ez most így jelentheti azt, hogy itt már valami jel megjelenik, hogy talán lesznek olyan emberek, ezt most nem a hajléktalanokra értem is erre az egy esetre, hanem arra a bizonyos tudatformálásra, amit te is mondtál. Én azt gondolom, hogy igen, például a Vénusz projekt, és látom ott a megjegyzését, ott van ez az Zeitgeist nevezetű program, a Korszellem nevezetű Zeitgeist, bocsánat. Ellentétben a Poltergeist-tel. Igen, amit szintén egyébként a Jacques Fresco-nak az agyszüleménye. Ezekben ők alternatívát adnak, ők elindítottak valamit, és én azért vagyok optimista, mert ők keresnek, ők minden ilyen műsorukba, amiket csinálnak, a végén elmondják, hogy csatlakozz hozzánk. Megpróbálnak létrehozni egy közösséget. Megpróbálja az erre érzékeny embereket, akinek megvan az affinitásuk erre, összegyűjteni, hogy kovácsolni belőle egy kis csapatot, amelyik, a jövőben a magja lehet ennek a bizonyos változási folyamatnak. Igen, én kicsit most már finomítok a saját mondani valóban. Nem értesz egyet a véleményedben. De én egyetértek, csak ugye el is mondtuk, és még el fogjuk mondani egy párszor, hogy kommunisztikus elképzelések, naivitás, stb. De legalább ők most nagy-nagy szellemi tartalommal legalább megpróbálják. Szóval ez olyan, mint amikor adományokat adnak, és mindenféle felajánlásokat tesznek nagyon gazdag emberek, hogy pénzzel azt valamit támogatnak. Tök mindegy, hogy sport, vagy találmány, bármi, és akkor azt mondja, persze, neki van miből. Igen, de még van 100 vagy 200, akinek lenne miből, de nem. Nem, így van. Szóval ezért mondom, hogy itt legalább a csíráit megpróbálják elinteni. Na, sok beszédnek sok az alja, maradunk a Vénusz projektnél, egy kicsit még magyarázzuk, de most már nem mi, hanem ők képről. Jacques Fresco az általa elképzelt megoldást úgy hívja, erőforrás alapú gazdaság. Ebben a társadalmi gazdasági rendszerben a javak és szolgáltatások mindenki számára elérhetőek pénz használata nélkül, csere, hitel, adósság vagy a szolgaság bármely formája nélkül. Ez más, mint bármely eddigi társadalmi rendszer. Frescót 75 év tanulmányai és kísérleti kutatásai vezették el ebbe az irányba. Az erőforrás alapú gazdaság a rendelkezésre álló erőforrások alapján működik. Elérhetővé teszi az erőforrásokat minden emberi lény számára a Földön. Ingyen, mindenféle árcédula nélkül. Ma bőven elegendő erőforrásunk van ahhoz, hogy felépítsünk egy sokkal fejlettebb társadalmat. Nem kis stílű jótékonykodásról beszélek, hogy az emberek épp elérdegéljenek, hanem egy nagyon fejlett civilizációról. Megvannak hozzá az erőforrásaink és a technológiánk. Csak alkalmaznunk kell. A Vénusz Project egyik alapvető eleme a szűkösség, a hiány megszüntetése. Itt jön be a képbe a technológia, mert ha létrehozunk egy erőforrás alapú gazdaságot, és valamiből hiány van, akkor nem fog működni. Az erőforrás alapú gazdaság nem működik egy olyan társadalomban, ahol nincsenek meg az erőforrások. Ma a technológiánkkal elérhetővé tudjuk tenni a dolgokat, eltörölhetjük a szűkösséget, bőséget teremthetünk. Amíg fenn tudjuk tartani ezt a bőséget, az megszünteti a kapzsiságot, az önzést, valamint a bűnözés és az aberrált viselkedésformák nagy részét. Lehetséges egy olyan társadalmi rendszert tervezni, ahol mindenki teljes, konstruktív életet élhet. Ha a tudomány és a technológia erejét arra fordítanánk, hogy megoldják az emberiség és a környezet problémáit, és felszámolják az adósságra épülő pénzügyi rendszerünket éltető hamis szűkösséget. Politikai nézetektől, társadalmi szokásoktól és vallásoktól függetlenül minden ember végső soron ugyanazoktól az erőforrásoktól függ. Tiszta levegő és víz, megművelhető termőföld, egészségügyi ellátás és megfelelő oktatás.
Úgy gondolom, hűséget kellene esküdni a Földnek és minden lakójának. Ez lenne a jövőben a követendő út. Az emberi faj egyetlen család, és a Föld mindenki otthona. Sem országok, sem népek nem tudnak már egymástól függetlenül létezni. Nagyon szép elképzelés, erre megint csak ezt lehet mondani, és egyáltalán, amit már mondtunk mi is, meg a Fresco úr is mondott, erőforrás alapú társadalom, mindenkinek meg lesz minden, és akkor hát reméljük, hogy így is lesz, és teljes, konstruktív életet fogunk élni. Igen, most ebben egyetlen egy baj van igazából, hogy ő talán majd valami bejátszásból, igen, vagy most vagy a következő adásban majd kiderül, hogy ő igazából, ő úgy gondolja, hogy ahhoz, hogy ez a változás igazából el tudjon kezdődni, az egy kataklizmán keresztül vezet az út, tehát ő meg van róla győződve, és egyébként azt hiszem, hogy minden normális ember sajnos itt a Földön bolygón, hogy ennek a rendszernek össze kell omlania. Tehát úgy lett felépítve, hogy egy olyan spirálba hajszoltuk meg, aminek nincs vége. Addig, amíg még mindig tömünk bele valami adósságot, meg mindig beírunk a számítógépen ilyen nullát a számokat, addig még ez működik. De tényleg nem lehet leállítani. Ha nagyon-nagyon reálisan nézzük, akkor azt mondom, a tervezett elavulás nélkül valóban nem működne, mert ez a rendszer úgy lett kitalálva, hogy annak szerves részét képezi ezt, mert őrült módon kell gyártani a termékeket. Beszéltük azzal, hogy például a mobiltelefonnak az 1 vagy 2 éves időtartama, életciklusa már lecsökkent fél évre. Már fél évenként ki kell hozni egy modellt, és fél évenként meg kell róla győzni. Mert cseréld le a más. Így igaz. De ugyanez vonatkozik a televíziókra, minden műszaki dologra. Ez egyfelől azt mondjuk, hogy ez egy undorító, gusztustalan, nagyon sokan élnek vele egyébként, annak ellenére ezzel a lehetőséggel, de ez mondom, ez csak azért van, mert ez az őrült spirál ezt tartja életben. De miután a világnak az adósságállománya, ha jól tudom, valaki azt mondta, hogy 53 trillió, 53 000 billió dollár, tehát kimondhatatlan összeg, valami szörnyű az összes, és azt hiszem, megmondom őszintén, utána kellett volna, nem tudom, 4 országnak nincs adóssága a Földön, nem tudom, hogy melyikek azok. Lehet, hogy mondjuk Észak-Korea az egyik, vagy valami, mert ott egy zárt rendszer működik. Igen, vagy nem mondják. De mondom, tehát így ilyen szintű az egész, és ennek a rendszernek magában kódolja azt, hogy össze kell lenni, mert a végén már tényleg nincs, tehát az utolsó nem tud belerakni, mert akkor, és akkor lásd, hogy mi volt 2008-ban, és ez össze fog omlani. Na most az összeomlás után, abba a világba gondolják ők, hogy akkor már meglegyen ennek a csoportnak, legyen egy nagy csoport, aki amikor újra akarjuk építeni ezt az egész világot, akkor más szempontok alapján, ne az, hogy a régiből megpróbáljuk átmenteni, amit lehet, hanem új alapokra helyezzük az egészet, és onnan építsünk fel egy olyan élhető, erőforrás alapú világot. Ez értelemszerűen azt feltételezi, ami sajnos az előző műsorunkban már többször, nem ez a sajnos, az előző műsorunkban már többször említettük, hogy sajnos sokan arra számítanak, hogy ez néhány milliárd, és itt dobálódzunk a embermilliárdok, a néhány milliárd embernek a halálába, pusztulásába járhat, egy ilyen globális ilyen kataklizma, és akkor utána azoknak a keveseknek adatna meg, de hogy akkor se, hogy azok kevesek, akik túlélik 500 millió, 1 milliárd, 2 milliárd, teljesen mindegy, miről van szó, hogy azok ne a régi világról, ne ugyanazt építsék fel, tehát megcsinálják egy olyan valamit, amit 200 évig megint működőképes lesz ugyanilyen alapon, majd aztán megint összeomlik, hanem csináljunk egy ettől teljesen eltérő Vénusz projektet, egy élhető, erőforrás alapú világot, amelyben mindenkinek megadatik az, ami ebbe, de tényleg mindenkinek. Na most te azt mondtad, ugye valamiféle kataklizma kell, hogy tényleg erre rádöbbenjenek, megváltozzon a világ. Be fog következni. Na most te nagyon úri módon kataklizmát mondasz. Én meg azt mondom, hogy mindig, hogyha végignézed a történelmet, most nem akarok visszamenni a 20 000, meg nem tudom hány 100 000 évre, hanem csak az általunk nagyjából ismert történelmet, mindig valami nagy balhé volt, ami változott, és mondhatom én a párizsi kommunt, a francia forradalmat, az angol forradalmat, és akkor ugrunk bármikor minden. De orosz forradalmat is mondtad, az orosz forradalmat is, a nagy októberi szocialista forradalmat, de ha most nem a politikát és nem a társadalmat nézzük, hanem mindig, most eszembe jutott Vásárhelyi Pálca, régen gondolkoztak azon, hogy akkor mi elkezdett ott a Tisza szabályozásával foglalkozni. Addig, ameddig egy baromi nagy árvíz nincs, addig senkinek nem
jut eszébe, hogy gátakat kell építeni. Vagy most említetted 2008-at. Mondok egy másik dátumot. 2011. Ugye mindenki tudja, mi történt Amerikában, de ennek annyi szála és kiágazása van. 2001, bocsánat, nem 2011. 2001-re ennek annyi szála, ága-boga van, ami most nem csak arról szól, hogy a tornyok összedőlnek, hanem megint egy hatalmas változást hozott a világban. Szóval nekem azért szimpatikus ez a pasi, ez az öreg úr, mert ő valami olyasmit mondta, hogy nem kéne talán kivárni mindig a nagy balhét, hanem gondolkozzunk előre. Igen, de ő sajnos miután, hogy ennyi rengeteget foglalkozott a jövővel, igen, és a jövőt a jelenből akarja fölépíteni, nagyon-nagyon látja, tehát a műsor elején említettük, hogy a jelennek a hibáit nagyon nagy mélységben látja. Éppen ezért meg van győződve, hogy ez mindenképpen össze fog omlani, de ezt igazából valahol a világon mindenki érzi, hogy ez meg fog történni, és mindenki arra készül már igazából a háttérbe, amiről kis embereket senki nem tájékoztat róla, hogy milyen átrendezés kell. Biztos, hogy léteznek már azok a forgatókönyvek, ahol az óhatatlan veszteségek címszalatt rubrikában be van írva, jó néhány nemzetnek jó néhány 10 millió, 100 millió vagy milliárd összességében lakója, akik mindenképpen úgy fognak, mert hogy ezt csak így lehet megoldani, enélkül nem. És ez idézőjelbe téve az új világrendnek a terveivel is egybevág, csak mondom, az új világrendben nem egy ilyen társadalom jön el, amit ők szeretnének, hanem az a mi jelenlegi világunkra épülő, de ennél sokkal kötöttebb ilyen rabszolgatársadalom, ahol ugyanúgy létezne ezerszer jobban az uralkodó elit, aki teljes egészében uralná azt az életben maradt 500 millió, 1 milliárd, 2 milliárd embert. Ellentétben ezzel, hogyha ez valóban bekövetkezne, akkor annak a 2 milliárdnak, vagy utána, amikor elkezdenek sokasodni, akkor 3 milliárd embernek tényleg egy élhető, egy boldog, kiegyensúlyozott jövőt, és meg tudná adni. Létezik minden feltétel itt a Földön. Most könnyítsünk egy kicsit a dolgon, ugye arról is már szó volt, meg szó is lesz még, hogy ott van egy ócska düledező épület, akkor talán, és ezt látni filmeken is, most építőiparra gondolok, felrobbantják egyenlő a Föld, és egy újat építenek, mert sokkal jobban lehet a jövőben gondolkozni, ha ezt elfelejtjük, megpróbáljuk összetódozni, fódozni, hanem egy új, és mondok egy nagyon egyszerű példát, tényleg. Azt szokták mondani a gyereknek, amikor mondja a szülő, hogy kisfiam, menjél teniszezni. És akkor azt mondják neki, hogy de ne a papától tanulj, aki rosszul játszik, hanem menj el az edzőhöz, mert hogyha rosszul tanulod meg az alapokat, az sokkal nehezebb helyrehozni, mint hogyha már az alapok jók. Lehet, hogy mint minden hasonlat ez is erőltetett, de hát itt erről is szól a történet, nem? Igen. De igazából a történet arról szól, mint ami a következő versenyben benne lesz, hogy igazából az automatizálásról szól. Tehát, hogy a Fresco igazából azt akarja nekünk bemutatni, hogy maga az automatizálás, a kibernetikának a kiteljesedése az egész bolygóra gyökeresen megváltoztathatná. Ő egyébként arra céloz, hogyha időben elkezdtük volna, akkor ez már most alkalmas lenne arra. Tehát ha ebbe az irányba indultunk volna el, és nem egy ilyen pénzközpontú, harácsolós hitel és adósságválsághoz vezető rendszert építettünk az egész földnevű bolygón, akkor, ha ebbe az irányba indultunk volna el, akkor már most is egészen máshoz tartanánk, de maga ez az automatizálás, a robotoknak, a különböző eszközöknek az alkalmazása, amit most úgy próbálnak egyébként kommunikálni az embereknek, hogy ez egy szörnyűség, mert onnantól kezdve te elveszíted az állásodat, de ez nem baj, mert nem kell, hogy állásod legyen. Nem az a lényeg neked, hogy most te úgy érezed, hogy akkor elvették tőled a lehetőséget, mert hiszen ha egységes, egészséges és igazságos az elosztás, akkor ilyen probléma nem kell lenni, és van miből élned, mert az egész világnak bőségesen rendelkezésre áll minden megtermelhető jó, amire csak az embereknek szüksége lett, és nem kell neki semmivel görcsölnie. Persze. Nem kell azon görcsölnie, hogy most én akkor most miből fog megélni, mert most elvesztettem. Nem kell, hogy dolgozzál, használd ki a kreativitásodat, próbálj új világok felé eljutni a szószoros értelmében. Próbálj művészkedni, próbáld megvalósítani önmagad. Minden, ami hiányzik az emberből, mert itt vannak ebben a taposon malomba, kiszabadulnak, hazamennek, mit csinálnak, leülnek a tévére, és 5 évben keresztül ostobábbnál ostobább műsorokat bámulják. Bocsánat. Taposó malom, ugyanhogy mondhatsz, mókuskerék. Mókuskerék. Na szóval most nem a science fiction jön, és nem a gépek lázadása, de hogy a gépek például hogyan szabadíthatják föl az embert, körülbelül erről szól a következő. Tessék.
Ha visszatekintünk a történelemben, nagyon világosan látszik a minta. A gépesítés átveszi az emberi munkát. Az eltűnt liftkezelőktől a teljesen automatizált autógyárakig. A tény az, hogy ahogy fejlődik a technológia, annál kevésbé lesz szükség az emberi munkára. Ez komoly csapást jelent, és ez a monetáris rendszeren alapuló foglalkoztatás hibáját jelzi. A foglalkoztatás közvetlen vetélytársa a technológiai fejlődés. Az ipar profit központúsága következtében mindig lesznek elbocsátások a gépesítés miatt. Amikor az ipar gépesít, a munkanap rövidítése helyett leépítések vannak. Emiatt jogos a gépektől való félelem. Egy nagymértékben gépesített társadalomban óvatos becslések szerint a mai szakmák legalább 90%-át gépek veszik át, felszabadítva az embereket a rabszolgaságból. Hiszen éppen ez a lényege a technológiának. Idővel, a nanotechnológiával és más magasan fejlett technológiák alkalmazásával az is elképzelhetővé válik, hogy akár a legbonyolultabb orvosi beavatkozásokat is gépek végezzék. És a múlt példáiból egyértelmű, hogy sokkal sikeresebben, mint a mai emberek. Te jössz. Nekem eszembe jutott arról az, amit a múltkor mondtunk, hogy annak idején a lioni takácsok idején, ezt a múltkori adásban azt hiszem említettem, hogy teljesen a géprombolók összeálltak, mert hogy elvesztik a munkahelyéket, és összetörték a szövőgépeket. Szóval azért ez egy más világ most már. Ez egy nagyon más világ lenne, de az a baj, hogy a jelenlegi rendszerben élő, gondolkodó emberek ehhez is valami egészen másképpen állnak hozzá. Tehát amikor erről a dologról van szó, akkor egy mostani szakembernek, egy pénzügyi gazdasági szakembernek a meglátása következő, és ezért ez önmagában szörnyen hangzik, azt mondja, hogy automatizálunk? Oké. Kevesebb lesz a munkahely, figyelj. Igen. Ez nem azt jelenti akkor, hogy csökkenteni kéne átmenni a munkaidőt mindaddig, amíg már nem lesz szükség a munkaidőre, mert mindent megtermelnek ingyen ezek a dolgok, hanem azt mondja, hogy ha kevesebb lesz a munkahely, akkor a kevesebb munkahelyre több jelentkező lesz, tehát csökkenni fognak a fizetések. Na most, de ezt lehet, hogy benne is tesz valami bejátszásban, na most ez önmagában is szörnyen hangzik, de ez a gondolkodásmód, tehát úgy állnak hozzá, és különböző ilyen teátrális példákat mondanak, amikor azt mondja, hogy ha most lenne a világon összesen csak 100 darab narancsfa lenne, akkor egy darab narancsnak az értéke 15 milliárd dollár lenne, igen, mert csak 100 darab van belőle. És volt egy ilyen másik ilyen kicsit ostobának tűnő valami, hogy ha most aranyeső hullana az égből, és ez egy 3 hétig esne, akkor meg mindenki az összes aranyat kidobálná, mert 5 forintot nem érne teljesen, úgyhogy rajta van. Tehát, hogy ebbe a világba, és ezt akarják elkerülni, hogy ebbe a világba nincsen bőség. Úgy alakítják a dolgokat, hogy abból, amiből nagyon kevés van, annak az egekbe szökik az ára, és nagyon sokszor úgy próbálják megcsinálni, hogy például emlékszel rá, hogy az OPEC tagállamok, mit tudom én, lecsökkentik az olajtermelést, abban a pillanatban kevesebb olaj van a piacon, abban a pillanatban fölveszik az árát, és ezzel irtózatos plusz bevételekre lehet szert tenni. Tehát most így néz ki. Ő viszont azt mondja, hogy abban a világban, amit én megálmodtam, ott nincs ilyen, mert ott mindenből elképesztő bőség van, hogy nem is tudod kihasználni, felhasználni. Most azért szakítalak meg, mert megszakítjuk adásunkat. Nem szakítjuk meg, és nem mondunk reklámot, hanem kollégám itt a kamera mögött mondta, hogy késik a szerkesztőség órája, úgyhogy kicsit gyorsítanunk kell. Tehát a változás... Mennyit késik az óra, megkérdezhetem? Igen, mennyit? Egészen pontosan 3 percet, úgyhogy én azt hiszem, hogy így, ahogy közeledünk a mai adás vége felé, nem szeretném, hogy a változás szükségességét kihagynánk, úgyhogy tessék, ez következik. Ez a rendszer egyre szélesebb körben alkalmazza az automatizálást, ami csökkenti a lakosság többségének a vásárlóerejét. Eljön majd a nap, amikor a foglalkoztatás szintje itt lesz, a termelés itt, a vásárlóerő pedig itt. A rendszer pedig leáll. Bedőlnek a bankok, és semmi sem működik többé. Nagyon gyorsan haladunk ebbe az irányba. 2011-ben már elértük azt a helyzetet, ahol kezd nyilvánvalóvá válni, hogy a gép legyőzte az embert.
Hihetetlenül nagy a termelékenység, sokkal kevesebb emberrel. Nagyobb a termelékenység a gazdaságban, mint ezelőtt bármikor. Egy iPad alkalmazás többet tud elvégezni, mint 4 ember. Arról van szó, hogy kevesebb a munkahely. A meglévő munkahelyeken pedig értelemszerűen kisebbek lehetnek a bérek. Több ember verseng ugyanis kevesebb munkahelyért. A bérek lecsökkennek, ez a középosztályt érinti leginkább, és onnan tovább gyűrűzik. A társadalmi összeomlás felé haladunk. Azt hiszem, ez világszerte be fog következni, nem csak itt. Nem kell ehhez megdönteni a kormányt. Csak hagyni kell a dolgokat a maguk útján haladni, és a kormány megdől. Ha kezedben van a média, meg tudod nyugtatni az embereket, de ha egyre többen válnak munkanélkülivé, és nincs vásárlóerejük, a rendszer összeomlik. Nem működik tovább, kezdődnek a fosztogatások. Ez már folyamatban van, ez az ország már is fizetésképtelen. A társadalombiztosításnak gondjai lesznek a nyugdíjak kifizetésével. Jóval többet költöttek már, mint amennyiük valójában van. Nem tehetnek mást, egyre több pénzt kölcsönöznek a bankoktól, halmozzák az adósságot. Íme korunk egy gyászos jelképe. Nem messze innen Manhattan belvárosában látható. Az Egyesült Államok államadóssága túlnőtte az államadósság óráját. 1989-ben helyezték üzembe, akkor az államadósság még kevesebb, mint $3 billió volt. Az utóbbi időben az adósság olyan mértékben nőtt, hogy elhagyták a dollárjelet, hogy legyen hely még egy számjegynek. Amikor a szám túllépte a 10 billiós határt, és minden egyes másodpercben tovább nő. Egy teljesen új, 2 számjeggyel kibővített órát szerelnek fel jövőre. A szövetségi kormány nem nyomtathat pénzt. Nem adhat kölcsönöket, és nem vehet részt a banki üzletben. Ez csak a bankárok kiváltsága. Szóval 3 mondatra van időnk. Igen. Az egyik, a gép legyőzi az embert. Nem, itt ennek az egésznek az a lényeg, amit ő elmondott itt, hogy igazából mindennel összefügg, és ő gyakorlatilag ezt az egész rendszerét beleépítette a mostani rendszerbe, és azt mondta, hogy többek között itt most az a probléma, hogy az államok önmaguk nem bocsájtatnak ki pénzt, csak a kereskedelmi bankok, és éppen ezért kell kamatot fizetni, és a kamat miatt van az egész infláció. Tehát ő kitér a pénzügyi alapokra is, amit gyökeresen nagyon hamar meg kell változtatni. Hát úgy legyen. Kedves nézők, akkor szép volt. Ez szép volt, gratulálok. És magadnak. És időben is. Szóval szó volt itt a Vénusz projektnek a vezetőiről, szellemi vezetőiről, és akkor az a játékkérdés a mai, hogy kik a Vénusz projekt szellemi vezetői. Elmondtuk néhányszor, el is hangzott az összeállításunkban. Igen, egy férfi és egy női nevet kérnénk. Igen, egy női és egy férfi nevet kérnénk. Bocsánat. Na, szóval tessék szívesen a hihetetlen magazin.hu-ra küldeni a megfejtéseket, és minden héten, illetve minden 2 hétben e-mailben értesítjük a résztvevőket, hogy kik a nyertesek. Én itt egy fél pillanatig még gratulálni szeretnék. Még egyszer, hát ha nem láttam a műsor elejét, Bakuc Jánosnak és Bernát Péternének, akik az előző 2 adásban kisorsoltuk, hogy ők a szerencsés nyertesek. Hol lehet még minket megnézni, megtudni, az a lényeg, hogy a műsorunkat, most már, hogy rajta van minden országos csatornán a műsorkábel televíziós szolgáltatók kínálatában ott van, tehát meg lehet nézni az 555-es csatornán. Aki viszont az interneten szeretné megnézni, az némi nemű késéssel, 1 hét késéssel, az összeset a YouTube-on megtalálható, megtalálhatja a Hihetetlen, a Facebooknak a Hihetetlen TV oldalán, de a Hihetetlen magazin oldaláról indulva is rá lehet keresni, és ott egyéb információkat és videókat, bejátszásokat, képeket is találnak a témáról, amivel a műsorban foglalkozunk. Köszönjük szépen, jövő héten folytatjuk a témát, a viszontlátásra, a viszonthallásra.